Welcome to the apocalypse. Sziasztok, Kizsombot üdvözlök mindenkit egy újabb videóban. Ez a nagy fordulatok sorozatomnak lenne a következő része vagy epizódja. És itt lenne, de előbb egy érdekes támadást mutatok be. Itt is lenne. Na nézzük csak. Az itt a kulcs szituáció, ebben nyertem meg valószínűleg, hogy a 6-os Giant-et nem odaraktam a főtornyom mögé, hanem oda ki a sorokba, majd meglátjátok. Látjátok, nézd, oda tett, és ezzel nyertem meg. Akkor most fölgyorsítom, vagy miért ne. Jön a Sparky. Most azért lelassítottam eléggé, és Sparky besebez. Rengeteget, de ott van a sok skeleton, és ez lerombolja. Most már egyesbe van, egyesbe végignézzük, mert ennek gyorsan vége lesz, és az a mák, hogy a Spark egy pillanattal sem többet, mert az már be volt már töltve, pillanattal sem kevesebb idő alatt töltve. Ez volt a nagy mákom. És a videó előtt még kinyitottam egy Golden Chestet, nem volt benne semmi. Gyorsan válaszolok. Igen, akkor elindítottam egy újat. Pongi. Ki ez? Akkor amiközben én dolgoztam, a közben jöhetett meg. Jó ez. Hát akkor nézzük is meg amiért nagy fordulatok lett a neve. Itt lenne. Ez. Na nézzük csak meg. Na. Ott van, látjátok, hogy egy újabb Sparky. Nagyon örültem neki, amikor lerakta. Hát. Mind a kettőn most várunk. Level 8 versus level 9. Hát, ja. De a Sparken tökéletes a zap. Mert láthatjátok majd ebbe a részbe, vagy ebbe a támadásba, hogy például most ott van a zap, és még azért egy sok idő még föltöltődik. De sajnos a Giantnek vége kinyitfont sajnos. De hát a Sparkit most hogyan állítsam meg, azon gondolkoztam, kicsit és hát egy terület sebzőt is még lerakott, ezért jött a mordos fej. Próbáltam azért valamit kalkulálni, de hát nem sikerült. Főleg nem így. És már becélzott, amikor leraktam a nyomvat goblinokat. Ez se jött össze. Hát mondtam, hogy akkor mit csináljak, de nem adtam fel. Próbálkoztam azért megcsinálni. Amúgy a Sparky eldöntött egy meccset lazán. Nagyon jó guardok. Level 2-esen meg már pláne, vagy level 3-ason. Nekem level 3-as, azt hiszem. Ott van a Hog Rider. Gyönyörű. A Archer egyik legjobb, de a Goblinok a legjobbak. Főleg, hogy ezzel akkor nem tudnak belesebezni. És tökéletesen raktam le a Baby Dragont. Akkor el tudok jutni, és valamennyit azért bele tudok sebezni, de nem számoltam a Minion hordával, de mindegy. És akkor zakatoljunk is tovább. Na nézzük csak, hogy most mi lesz itt a döntés. Újabb Sparky. Hát akkor én már éreztem már a vesztemet, mit nem mondjak. Annyira utálom a Sparkyt. Egy kártya dönt el csomószor meccset, és hát most nagyon szépen kivédekeztem, az volt a jó bennem, hogy a Witch-et jókor raktam le, és a Potikra ment rá először, és utána csak a Witch-re, és tökéletesen csináltam meg, zeppeltem le, és így már azért éreztem, hogy meg lesz, mert fölényben éreztem már magamat, elindultam abba az irányba, hogy valószínűleg nem fog korábban belesebezni, és ott van a tökéletesen leraktam. Semmi esélye nincs a Wizardok ellen. Vagy a Wizard ellen. Tökéletes.
Itt már azért gondoltam, hogy itt már meg lesz. Direkt szétszórva rakom le, hogy egy fireball se tudjon abban a pillanatban belesebelni, de hát végül úgy is ledobja. És ott van a Witch, azért szépen ment. És a Bomber már megint szépen tarolt. És az Archerek szépen pusztították utána. Gyönyörűen. Hát egy jó 500-at azért leszettek. És akkor nézzük is most tovább. Nagyon be kellett állnom most azért védekeznem. Witch, mindent leraktam. Gondolkoztam, hogy mit csinálni, de szerencsére nem lett belőle meg. Ezért nagyon-nagyon szép. Már azért gondoltam, hogy már meg lesz, csak el tudok bemenni a Giant-et, de a Bomber megint hős lett. Bomber megint megcsinálta. Wow. Ja. Akkor... Jó. Akkor az EB-ről fog most beszélni, közben azért háttérben azért menjen kettesre fölgyorsítom. Na hát szerintem ma álltunk az osztrákok ellen. Szerintem amúgy, hogyha az osztrákokkal legalább egy döntetlen meg lesz, akkor van esélyünk, hogy kijussunk akár legjobb harmadikként is, mert az első 4 legjobb harmadik jut tovább a csoportból. És hát az Izlandokat azért nagyon remélem, hogy megverjük. Szerintem nem annyira nehéz csapat a portugálok, még az a más, hogy a portugálokkal játszunk utoljára. És hát a portugálok már valószínűleg már bebiztosították a továbbjutást, és akkor szerintem lazábbra fogják venni a dolgot, a meccset is. És ezért innen gondolom, hogy azért meg lehet ez a csoportból való kijutás. De sajnos lesérült 2 játékosunk, az egyik egy alapember, a másik csereként nagyon jó szokott lenni, de hát ja. Szóval azért láttuk azért esélyt, hogy meglegyen a kijutás a csoportból, és utána azt hiszem, hogy a legjobb harmadikén jutunk ki, talán spanyol vagy a némettel fogunk játszani, mint hogyha így hallottam volna az egyik kommentátortól. Szóval az a legjobb, de hát azért próbáljunk meg mindent megtenni, én azt mondom, a továbbjutás érdekében. Hát nagyjából ennyi lett volna a kitérő az Európa bajnokságról. Ma este 6-tól lesz a meccs, magyar meccs, és azért szerintem nézzétek, mert azért nem sokszor fordul azért előjön, mert 44 év után jutottunk ki a EB-re, az Európa bajnokságra. Na hát akkor én ennyi lettem volna mára. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok, vagy iratkozzatok fel. Ja, és nagyon szépen köszönöm, mert most a videó előtt nézem meg közvetlenül, megvan a 80. feliratkozó. Gyerekek, nagyon jók vagytok. Na, akkor sziasztok!